angyalom. Menjél már el a Pennybe, légy szíves, és hozzánk már egy kis ciffet, meg egy kis tápot is. Unottan magamra húzom a kabátom, de ez a boszorka tényleg nem hozta a kalácsom. Józsi int, gyere menjünk át a Csehóba. Nem lehet, az anyós elküldött a penyóba. Te, mi az a penyó? Hát a Penny Market. Jó. Hát megvettem a tisztítószert, és elindultam hazafele, és látom, hogy az anyós ott áll a ház előtt, kaláccsal a kézben és vár. Hát mégiscsak szeret az anyós, és jó fej. Bandi, mit csinálsz? Én válok a térben! Tartani, van még történni! Azt a efer! Van itt még! Élő legenda, az igazi rocker.